Sziasztok, Balogh Petya vagyok, az NNG Kft. Egyik alapítója, sok éven át technológiai vezetője, vezérigazgatója, és most nyártól angyalbefektető. Egy gyakran felmerülő kérdés egy startupnál, hogy egy nagy, lassan növekvő piacra kezdjen el lőni, vagy egy kicsit gyorsan növekvő szegmensre fókuszáljon a termékével. Erről fogok most beszélni. Ez a kérdés azért nagyon fontos, mert a statisztikák alapján egy startupnak a két legnagyobb sikerfaktora a csapat és az időzítés. És az időzítés nem szól másról, mint hogy akkor lépjen be egy piacra, amikor annak pont eljött az ideje. Amikor egy kicsi, de növekvő vagy növekvőnek remélt piacra lövünk egy termékünkkel, akkor nagyon sokszor beelőzhetjük a piacot, előbb lehetünk kész a termékkel, mint hogy a piac készen állna annak befogadására. Ha pedig egy nagyon nagy, már kialakult, lassan növekvő piacra célzunk, könnyen lehet, hogy akkora játékosok vannak ott, hogy meg se tudjuk szólítani már a piacot, már elhúzott mellettünk. Nálunk az NNG-nél, ami sokat segített, hogy pont akkor érkeztünk meg egy piacra, amikor az robban. Maga a navigációs piac akkor már nagyon sok éve egy létező piac volt, mi nem az elsők voltunk benne, mi az elsők voltunk, akik már jól csinálták. Mi már építhettünk arra a tapasztalatra, amit az összes többi cég, aki előttünk kezdte, begyűjtött erről a piacról, illetve építhettünk arra is, hogy ők megtanították már drága pénzen a piacnak, hogy mi az a navigáció. Mi pedig az elsők tudtunk lenni, akik ezt jól, profin, globálisan, hatékonyan, használhatóan valósítottuk meg. A technológia egyik nagy jellemzője, hogy az exponenciális fejlődés a Moore törvény alapján 5-10 évente mindig megváltozik az, hogy mi a lehetetlen és mi a lehetséges. Ez azt is jelenti, hogy ha nem volt 5-10 éve jelentős innováció a piaci szereplők által, akkor az a piac nagyon is megérett arra, hogy felrázzuk, hogy betörjünk bele. Hiába óriási egy piac, hogyha nem követte le a technológia fejlődését, akkor ezzel hatalmas nyitott kapukat hagytak a jelenlegi játékosok számunkra. Ugyanúgy egy kicsi piac, ami éppen most ténylegesen robban, és itt nagyon fontos, hogy ezt biztosra tudjuk, hatalmas lehetőség egy cégnek, hiszen sokkal egyszerűbb, kisebb termékkel kisebb efforttal be tud kerülni erre a piacra. Az, hogy ezt mennyire jól tudjuk ellenőrizni, hogy egy piac éppen hol tart a fejlődésében, milyen szintű innovációt tudunk odavinni, és mennyire nehezen tudunk bekerülni abba a piacba, ez létfontosságú, valószínűleg a cégünk sikere fog ezen múlni. Ami nekem rettentő nagy segítséget nyújtott ebben a témában, az Geoffrey A. Moore 3 könyve volt, amiben a piacok fejlődéséről és a technológiai cégek által alkalmazandó stratégiákról beszél, hogy a piacfejlődés bizonyos fokain mivel tudunk betörni a piacra, mire kell fókuszáljunk, és hogy tudjuk megvédeni a kompetitív pozíciónkat. Ez minden piacra általánosan igaz szabályokat fogalmaz meg, ami a piac érettsége, fejlettsége alapján segít tájékozódni a megfelelő stratégia kiválasztásában.